hát, sziasztok srácok, én Hagi vagyok, és ma elloptam Blacketnek a csatorna. Hey, mit csinál? Na hát, sziasztok srácok, ebben a videóban Dandy's World-özni fogunk, és hát itt lesz velem Bence, hello, ő új néző, meg Grill Vajas Kenyér. Úgyhogy ja, szerintem igen. Itt vagyunk, meg minden. Sziasztok, jó napokat. De akkor szerintem már mehetünk is. Mi mehetünk is. Szerintem akkor mehetünk is. Na, akkor most már megyünk is. Hát nincs 8-as, akkor gyere, nyagri, vajas kenyégy! Gyertek ide be! Gyertek, remélem csak 3-an fogunk. Remélem, hogy nem jön be senki. És már megyünk is! Ez az! Örültek, srácok! Yeah! Dandy's World. De jó! Yeah! Amúgy köszönjetek Áginak. Sziasztok! Ne látjátok, milyen szépen köszönt. Nem szeretem azt, amikor várni kell. Nézd is, srácok. Nem tudom, mennyi perces lesz ez a... Végre benne vagyok a kedvenc Willisem videójába. Hát, az jó. Én is örültem, amikor Paminak voltam benne a videójába. Pami Csoki Moki, úgyhogy ja. És srácok, ha nem tettétek meg, iratkozzatok fel. Vagy különben meghalok. Ha nem akarjátok, hogy meghalok, vagy meghalljak, akkor iratkozzatok fel. De akkor is, hogyha azt akarjátok, hogyha meghalok. Akkor is iratkozzatok fel. Jó? De jó. Miért vagyok én ilyen béna? Ha! Ja. Eddig azért nem volt videó, mert táborba voltam. Sajni. Mi van? Mit mondott? Én ma próbok. Hát jó, én nem szoktam sokat játszani. Hopp. Go Poppy, futik! Ó, basszó, te Poppy. Ott egy Poppy, ami... Mi van? Ott van egy Poppy, aki én vagyok, de Twistedbe. Mi a fá? Na jó napot. Átveszem, hogy nehogy elfáradjon. Jó napot. Itt vagyok én, engem kövessetek, no. Hát, hogyha nem engem követnek, akkor nem engem követnek. Én már próbáltam segíteni. Ja, itt játszottuk az iskolás RP-t. Ó, ott van még egy izé. És ez itt mi? Skill check candy. Hát jó. Pick up. Ez mi? Ja, akkor jó. Akkor már megértettem mi. Még egy kép. Szia, Bence. Ne! Jó, nem jönnek. Ó, gyerünk, Bence, gyerünk! Menni fog ez. Megyek másikhoz, jó? Bence! Jó. Remélem mindent láttok, srácok. Ott egy gép. Gép puci. Ne!
Bro, meg fog halni. Vagy nem meghalt? Basszus. Itt vagyok én, engem köves. Engem köszike. Ha én halok meg, az jobb, mert akkor a videós hal meg. És ez jobb. Egy élet. Egy élet, az baj. Aucs, mi a baj? Bence! Nem már! Bence meghalt, srácok. De miért haltam meg? Bassz. Segítség! Segítség, basszus! Követelj engem, vagy basszus, egy élete van. Fuss, átveszem minden. Sziasztok! Srácok! Engem kövessetek, nem őt. De nem akarom, hogy meghalljon vajas kenyér. Na, inkább gyorsan csinálom a feladatot. Csak kérlek, ne halljon meg az egyik, mert én nem akarom egyedül kivinni, de akkor a videós halljon meg. Mert akkor legalább tudom venni, hogy Úgyhogy. Na, igen. Ezt jól megmondta, ugye, srácok? Jó? Jó, ez semmi nem volt. Hoppá, great job, ez az! Go, Poppy, hát megyek én. Fú, basszus, jaj, vakaróznom kell. Jaj. Olyan meleg van áll, srácok. Twisted Poppy. Basszus, meg fog halni. Itt vagyok én. Hajas kenyért még mindig kerketik. XD. Ne! Nem már, ugye nem halt meg. Ezt nem mutatom. Bocsánat, én ez nem. Mert azt írta, mondom, hogy a G betűs csúnya szót, a G-E-C-t. Nem már. Basszus, jó, legalább gyorsabb vagyok. Fuss, Poppy. Kérlek. Fuss! Másik kör. Ok. Srácok, mindjárt folytatódik, csak vágok egyet, mert új kör lesz. Úgyhogy, mindjárt itt találkozunk. Hellókat, teleportálok egyet. Jó napot! Hellóztok, már itt is vagyunk. Yeah! Új kör, látjátok mekkorát teleportáltam? What? Én vagyok a legjobb. Tudtak teleportálni. Csak pici vágás kell hozzá, ugye? Gyertek, no. Hol van Bence? Hol van Bence? Azt nézem.
Nem tudom. Hol van Bence? Hol van Bence? Mindjárt itt leszek. Picit megvágom ezt a videót. Hello, úgyhogy jó napot. Mindjárt találkozunk. Hello. Hát sziasztok, srácok. Én addig nem tudom Blacket, nem tudom mit csinál. Én addig így beköszönök. Én Hági-Vági vagyok. Megeszek mindenkit. Meg ja. És most nem tudom, mit csinál Blacket. De ez biztos, hogy valamit csinál. Szerintetek, srácok? Hát nem tudom. Agi-Vagi, igen. Mondd már meg a nézőknek, hogy már itt vagyok. Jó, srácok, itt van Blacket, sziasztok! Na, itt vagyok, srácok. Jó napot. Bence is nem tudom hova tűnt, úgyhogy egyedül folytatom. Vagy, ja nem. Itt van Bence. Jó napot! Jó, akkor megyünk. Jó napot! Jó napot! Hehe. Meg is vagyunk. Mi csak most van itt. Bence, itt vagyok, gyere nyugodjan. Gyere. Gyere. Vagy hol vagy, gyere. Gyere. Jó, srácok, ez egy ilyen egy perces izé volt, munka. Szí. Na, akkor most a Bencével lesz izé. Én pro vagyok, I don't care. Júj, lép ki, Bence! Jó, srácok, mindjárt jövök, megint teleportálunk, ameddig benne leszünk a játékban. Jó napot! Jaj, bocs, srácok, nem tudom, mikor állítottunk meg, de viszont vajaskanyérrel fogjuk folytatni a vidit. Csak ketten. Úgyhogy, ja. Mi? Vajaskanyérrel nem is tudtam, az a neve, egy bogi. La bubu, la bulabu, la bubu, la bubu, disztrak legyek. Tök mindegy. Van egy videómban benne van egy ilyen zene, hogy tök mindegy, hol a lőszer, tök mindegy, hol a lőszer, tök mindegy. Ott van Sprout, Wish, Szilagvajas Blot. Milyen Blot? Mi van? Blot. Ja.
Ó. Ja, az a plot, az egyik karakter. Kedvencem. Nekem picit. Akkor... ez mi? Kazetta. Az mi volt? Basszus, jatta, mennyi nem... Fú, basszus. Akkor ezt csináljuk tovább. Amúgy megy a vidéja. Aha. Persze, hogy megy a vidéja. Persze. Jaj, basszus. Ja. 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 Én meg megyek utána. Jönne pétjétyok. Hogy vagytok? Az jó, hogy engem nem láthatok, tökéletes nekem mondjuk. Akkor jó, zét. Ja. Ne. Nem. Ide jössz. Jatta. Rossz jatta. De jó, hogy már csak 2 élete van amúgy egy vajas kenyérnek. Hoppá, great job. Ez amúgy tök könnyű. Még jó, hogy őt üldözi. Jó, mondjuk nem jó, mert jobb lenne, hogyha engem üldözve. Mert ha én meghalnék, akkor legalább az lenne, hogy én tudnám spektártolni. Tudnám nézni, mit csinál. Nem, engem üldözzé már, basszus! Úgy el! Ugye az mögé. Jaj, nem már vajos kenyér. Próbálok sietni. Ja! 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 Szia, karocska. Ja. Szia, kar. Hogy vagy? Szia, Jatta. Mi? Ne, nem tudom lelőni. Akkor az mire való? Úgy. Fuss karakter. Az nem látszódik. Nem csak. Ne. Basszus. Akkor csináltam tovább. Mégis van. Hol az utolsó darab? Jaj. Ott van. Az jó. Jó. Hogy ez erre való.
Nem. Megműldöz. Nekem is. Ez mi? Csokoládé? Aha, ja, az erre való, oké. Ez nagyon kevés. Mondjátok már. Mit nem tudjátok mondani. Puti-muti. Basszus. Basszus. Ne. Nem áll! Az én Twister változatom üldöz engem. Itt vagyok én. De akkor... Na, srácok. Ja. Na hát, sziasztok, én Hagi voltam. Maradj csömbbe! Jó van, Kajta. Én Black Cat voltam, ez itt mellettem Girl. Vajas kenyér, még ő is mond egy köszönetet. Ki köszön. Na, most jön a te időd, Hagi. Sziasztok!